De Kodi, ne menj el, hé. Ó, ugye már Jól hagyjuk, van. ez nem megy. Nem akar. Ja, én őt? Vagy ő engem? Olyan vagyok, mint egy Oké. Ide. Azt mondja, mi? Én? Nézd, nagy mosoly. Kodi, nem? Mindenki mosolyog. Botrányos vagy, Kodi, szégyen fogalra. Nézzetek Kodira. Az a kicsim, igen. Igen, egy kicsit beljebb húzom, mit szólsz hozzá, gyere. Szerintem lehet. Gyere, csak egy picit. Úgy, még egy picit. Úgy. Oké. Engem kedvelnek, ennyi. Ezek ilyen életképek lesznek legalább. Gellért, menj innen. Nekem szóltak. Oké, rendben van.